Réges-régen egy messzi-messzi galaxisban. Yoda történetei. Második epizód. A Sith fenyegetés. Háború! Ez csapda! Most, hogy végre figyelnek rám, a retteget Darth Sidious a geonózisra hívja csapatait, hogy leleplezzen egy titkos fegyvert, mely biztosítja majd a Sithek végső győzelmét. Gyerünk, mi lesz már? Mit izgultok? Nem késtek el. Ma Sith csapatgyűlés Darth Sidiousszel, holnap Ekleia császárgyék Rék ellen. Gonosz társaim! Szeretném közölni veletek, hogy megnyerjük a háborút! De nem tehetem, mert vesztésre állunk! Ám a mai naptól minden megváltozik majd. A Jedik és szövetségeseik utoljára jártak túl az eszünkön. A Jedik és szövetségeseik utoljára jártak túl az eszünkön. Hey, te ilyen jól utánzol? Igen, de nem szoktam dicsekedni vele. Nem méltó egy Jedihez. Oké. Miénk lesz a győzelem, hiszen megalkottuk a tökéletes fegyvert. A Jack 14-et. Készen állok a harcra. A Sithek oldalán. Ez a tökéletes fegyver. Egy klón? Ő nem egyszerű klón. Ő egy Sith klón. Úgy látom, elég rosszul állunk. Te pedig elég kormos lettél. Jack, mutasd meg, mit tudsz. Igenis, mester. Hajrá, Sithek! Ácsi! Tehát ez az én zeném! Micsoda hisztis szét vagy. Tisztelt Jedi tanácstagok, szörnyű vallomással tartozom. Nem akarok helyettesítő tanár lenni. Szeretek népsorolvasást tartani, és ügyesen osztom ki a feladatlapokat. Nem ez a baj. Hé! De a padavanok folyton a veszélyt keresik, és engem is belekevernek. Nem bírom tovább. A végén még beolvasztanak. Menj már innen! Nem kell aggódnod. Áthelyezünk a Jedi templom étkezdéjébe. Az éppen megfelelne. De ki felügyelje a padavanokat, míg Yoda mester távol van? Igazság szerint már megtaláltuk a tökéletes helyettest. Nem hiszem el, hogy tényleg egy csapat padavánra kell vigyáznom. Mit szólna hozzá Obi-Wan, ha megtudná? Te pedig tanuld meg, hogy hol a helyed. Jaj, nem már Artu, ezt egész másra mondta. Anakin helyettes tanárbá, hová viszel minket? A mai kirándulás célja, hogy megismerjünk egy bolygót, mely fontos szerepet játszott a Jedik történelmében. Én mondtam. A hot lesz az. Srácok, a hot jó hely. Bár egy kicsit hűvös, de nagyon izgi. Imádom! Skywalker tábornok, jó Jedi vagy, de színésznek nagyon gyenge. Valahogy rossz előérzetem van. Tényleg? Elég menő, ugye? Most még csak egy Jack van, de hamarosan 1000 szám harcolnak majd. Dooku Gróf kifejlesztett egy eszközt, a szupergyors klónozót! Íme! A klónomat a 1138-as.
Gyors és praktikus. A dupla fülke meggyorsítja a genetikai anyag és a Kyber kristály energiájának átvitelét, hogy a mi klónjaink legyenek a legjobbak a galaxisban. A Kaminói Lamasu klónüzem újabb remek terméke. Jack miatt ne aggódjatok. Egy ideig gyenge lesz, de visszanyeri az erejét, és egész hadseregnyi másolatot gyárthatunk belőle. Olyat, mint ez itt! Készen állok a harcra, a szitek oldalán. Ez csikész. Hát ti meg mit bámultok? Dukó! Egy kicsit finomítunk az eljáráson. Az eljárásodnak ezennel örökre vége, Dooku! Ahogy mondja, Jedi lovagok! Rossz fiúk, rosszalkodni! Készüljetek, mert egyé váltok az erővel! Hé, a hajam! Mi? Sith klón támadás! Mindjárt elpárologsz, Jedi! Nagyon-nagyon régóta vártam erre a pillanatra. Ez nem szép! Nagyon nem szép! Nem, nem, A szitek hatalma soha nem tér vissza, Sidious! nem! Vesztettél! Nem, végetek, Jedi! Nagy később, most mennem kell. Aztán a pápá! Szit nagyúr létére gyáva egy alak. És tolvaj, ellopta Palpatine kancellár hajóját. Ha! Még mindig nem esett le, ugye? Miről beszélsz? Ja, nem, semmiről. Nos, könnyű dolgunk volt. Érezd a sötét oldal erejét! Az imént elhamarkodottan beszéltem. Hot, itt sosincs hót meleg. Oké, megjöttünk. Mindenki kiszállás! Ugyan, itt a barlang 10 méterre. Nem fagytok meg, látjátok? Ugye? Itt állok, és kutya vagyok. Ez egy nagyon ritka állat, Persze, Obi-Wan közben szórakozhat. Segítség! Most nem tudok segíteni. És miénk a győzelem? Jack, végezz vele! De, mester, fegyvertelen. Most Jediként beszélsz, de te Sith vagy! Kivégezni! Jedi kristályból jöttél létre. Az erő áthat téged. Válaszd a jó oldalt, megteheted. Hogy én? Mesteredként parancsolom, hogy végezz vele! Én nem parancsolok neked, csak kérlek téged. Állj mellénk, fiam. Csatlakozz a Jedikhez. Ne! Inkább rám hallgass! A jó oldalt kell választanod. Nem! Hallgass rám! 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 Elég! Nem kell. Egyik oldal sem. Bocsánat, hogy mit mondtál? Én más választok. Magamat. Ilyen lehetőséget nem kaptál. Ne! Ne menj el! Jól mondja! Nem teheted ezt! Hagyjatok békén! Kapjuk el! A nyomában vagyunk. El az árutól! Ő az enyém! Hagyjatok békén! Calrissian Millennium Falcon klubja. Gyere bulizni! Egy kék óriás kutya! Szerintem inkább hangyász!
veletek! Örökre! Ez aztán nem volt valami bulis. Tetszik a robotkarod, Anakin. Kösz a segítséget. Nem tudom, mit tennék nélküled. Mindig örömmel segítek, és ne érezd magad kellemetlenül. Gyakran megengedem, hogy játszanak az egyik testrészemmel, csak hogy elfoglalják magukat. Anakin, képzeld, milyen menő lenne, ha az egész tested szintetikus volna. Mi a helyzet a templomban? Túlságosan nagy a nyüzsgés, mióta az egész galaxisban keresik az eltűnt Sith klónt. Hogy? Jaj, nem már! Yoda mester kénytelen volt felfogadni egy csomó fejvadászt. Ott lenne a helyem, és nem ezen az elhagyott jégtömbön. A műkarom nem játék! Adi mester, nagyon sajnálom, de most dolgoznom kell. Az új megbízásom határozottan megterhelő. Ja? Pincérrobot, nem tudok dolgozni, ha elrontod a rendeléseimet. Hey! Kifejezetten diétás majonézt kértem. Hozom! A légzőcsövem, erre szükségem van, hogy bárhol... Visszateszem! Most megkapod. Ebéd közben nem szabad dühöngeni. Ebből elég! Szükségünk van ezekre a durva alakokra. Meg kell találnunk ezt a klónt. A Jedik egyedül nem képesek rá. Szerencsénk van, hogy ezek a fejvadászok nem hajlandók a sziteknek dolgozni. Elutasították? Nevetséges. Miért nem dolgoznak nekem a fejvadászok? Az utolsó, aki neked dolgozott, nos... Kinyifant? Ja, elfelejtettem. Bongo? Így hívták. Jumbo? Vagy talán Jetro? Nem számít, indítsd a távkutaszokat! A Sithek és a Jedik egyaránt nagy erőkkel keresik a Sith klón Jacket, átvésülve a galaxis minden szegletét. Elkaptalak. Boldog életnapját! Bocsánat. Minden egyes Jedi a klón nyomában van. Én pedig dadát játszom a gyerekekkel. A tanácsnak biztosan jó oka volt, hogy neked adja a feladatot. Jó, hogyne. Az, hogy megtisztítsam az elmémet. Én vagyok a kiválasztott, és nem kell megtisztulnom. Azt hiszik, nem állok készen. De tévednek. És már nem vagyok gyerek. Én hozok majd egyensúlyt az erőbe. Bármire képes vagyok. Hova tüntetek? Hát ez csodaszép. Pedig részben Sith vagy, mégis olyan szelíd. Nem akarok harcolni, csak alkotni szeretnék. Egyedül békében. Ő az. Ha a tanács tudomást szerez erről, nem áll készen, ha! Yoda mester, megvan a Sith klón. Elkapom! Valami azt súgja, nem teljesül a vágyad. Anakin, ne! Add meg magad, klón! El kell mennem. Maradj még! Sajnálom, de új otthont kell találnom. Jeff, vigyázz! Megvagy! Artu, azt hiszem néha túl robbanékony vagyok. Ki az az Einstein? Harcosként kudarcot vallottál. De ne aggódj, milliónyi klónt készítek a segítségeddel. Tábornok, indítsd a továbbfejlesztett klónomatát. Örömmel. Rossz gomb. Igen! Gyertek csak klónozott klónjaim! Végre megtámadjuk a Jediket! Végre megtámadjuk a Jediket! Én is ezt mondtam. Én is ki akartam mondani. Ez szörnyű hír. Senki sem állíthatja meg Dooku-t a klónozásban. És nincs kétség, minket akar majd megtámadni.
Anakin, elhamarkodottan és felelőtlenül cselekedtél. Legközelebb jobban próbálkozom. Nem. Ne próbáld, és ne tedd. Próbáld nem tenni, csak azért, hogy ne azt tedd. Ne. Tedd. Ne. Hogy kell ezt érthetően mondani? Anakin, maradj ott! Ne csinálj butaságot, és semmiképp ne gyere vissza, hogy jóvá tedd a hibádat. Nos, mester, az a hajó sajnos már elment. Inkább igyekszem életben maradni. Mondtam, hogy kockázatos tanítani. Nagy veszélyt éreztem. Na és hallgattál rám? Qui-Gon utolsó kívánsága volt. Ó, nem. Ne akart rám kenni. Ezt te szúrtad el. Meg kell védenünk a templomot. Indulás! Mi a helyzet? Történt valami? Kancellár, megtámadtak a szitek. Ez borzasztó. Borzasztóan nagyszerű. Bocsánat, mit is mondtál? Semmi. Semmi kétség, ez remek. Micsoda fura egy alak. Szegény, biztos rosszul viseli a nyomást. Igen. Most majd kiderül, mire képes egy egész hadseregnyi Sith klón. Segítsünk, srácok! Hurrá! Megmenekültünk! Jaj, ne! Anyu megtiltotta nekem, hogy az űrben bóklásszam. Artu! Felfordulás, mint mindig. Hála a tervezőnek, nem vagyok veszélyben. Történt valami? Mert beszorultam valamire? Padawanok, még nincs vége. Mit mondod, Jack? Alkossatok! Remek ötlet, Anakin! Anakin, nem hittem, hogy így lesz, de tanultam tőled valamit. Ez semmi. Most figyelj! Nem hiszem el, hogy nincs a hajón egy apró gyenge pont, amin keresztül felrobbanthatom az egészet. Köszönj el szépen, Jedi. Anakin! Jaj, ne! Igazán gonosz néni van! Jé, mégis van egy gyenge pontja. Itt van Ani! Szép volt, Anakin! Yoda, itt Anakin. Megmentettem a srácokat, és vége a parancsnoki hajónak. Indulunk a templomhoz. Ölelj át! De hát ölellek! De úgy, mintha féltenél. Szép volt, Anakin! Na hát, úgy látom, Dooku és Grievous erre tartanak. Igen, miénk a győzelem. Majdnem. Mi történt? Miért nem zuhannak le? Jedik! Adjátok meg magatokat! Azt várhatod, Dooku gróf. Bocsánat, azt mondtad, hogy azonnal, Dooku gróf. Mert szerintem remek ötlet volna. Hogy? Csak úgy mondom. Küzdeni fogunk veled, utolsó leheletünkig. Most add át a klónt! A tiétek! Én már nem veszem hasznát! Jack! Nekem nincs szükségem rá. Mert helyette itt vannak ők! Klónok, támadás! Egyszerűen nem értem, hogy jutottunk el idáig. Velem nem szállhattok szembe! Mi? Jack! Jobban van!
Hát ez állati jó volt. De komolyan... Megmondtam nektek, hogy hagyjatok engem békén! Ölelj át gyorsan! Jack, hősies volt, büszke vagyok rád. Ez rád is vonatkozik. Oh. Kedvellek titeket, de a magam útját kell járnom. Ne hívjatok. Hé! A hajón maradt a napszemüvegem. A Jedi krónikák emlékezetes fejezete lesz méltó helytállásotok, padavánjaim. Büszke vagyok, igazán? Anakin nélkül nem sikerült volna. Igen, ma hősiesen harcoltál, szükség van rád a háborúban. Szerencse, hogy tapasztalt jelentkező lesz majd az új cseretanár. Igen, visszatértem a tanterembe. Hála a tervezőnek. Szívesen. Ez az én fiam. Hát persze, most learatnád a babérokat. Nos, nézd, Jabba a hát! Nem csapsz be, volna egy kis mondani valóm. Jaj, ne, hagyjál békén! Na, állj csak meg! Ne! Van egy kis befejezetlen ügyünk!